A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Üdv mindenkinek, sziasztok! Itt vagyunk újra, és Csabi már is mér egyet, mert a mai nap folyamán eléggé fontos lesz, hogy milyen a hőmérséklet, hiszen ahogy nektek bal oldalon, nekünk jobb oldalon látszik, egy újabb Puskádi János féle Skoda Fabia R5 van itt, majd elmondja a János, hogy ez mitől most éppen a legújabb. Viszont nem azzal fogunk kezdeni, hanem egy remek Ford Puma ST-vel, amit a magyar szaksajtó nagyon dicsért, ezért is örülünk, hogy itt van most nálunk, és ha jól tudom, mind a ketten tudtok róla, de Csabi, mesélj, mit tudunk a Puma ST-ről? Ugye ez a legerősebb verzió, járt már nálunk másik Puma, ami szintén nagyon pozitív meglepetés volt, nekem úgy rémlik, de ez annál is erősebb, 200 lóerős, ez is elölhajt, de van benne sper. Elvileg most kikapcsoltunk minden olyat, amit lehet, hogy ne legyen probléma, de van benne racetrack mód is, hiába egy ilyen mini szabadidő autóról van szó, ennek ellenére van benne racetrack mód, és én nagyon kíváncsi vagyok rá, mert nekem az a 155 lóerős verzió az nagyon tetszett. Most akárhány hengeres, meg akármit is csinál, kéziváltós, az is egy unikum manapság, ugye aki hozta a Ford Petrányitól, barátunk, ő mondta, hogy hát persze, hogy kézjár, mondom neked persze, de manapság minden automata, úgyhogy azért nem biztos, hogy annyira persze. Én kíváncsi vagyok rá. János, ugye ez az a motor, amiből a Rally 3-as autó is épül. Te mit vársz ettől a kocsidól? Szeretnék visszakérdezni. Majd kapsz Rally 3-as autót is természetesen. Van Ezzel ügyes vagy. Ha ezzel jól mész, akkor beülhetsz a 15 lóerővel erősebbre is. Ja, igen, egyébként ez a furcsa, hogy majdnem annyit tud, mint a Rally versenyautó. Csak az összkerekes. Igen. Hát igen. Cserébe emiatt lassabb. Igen. Hát annak másod végáttétele, tehát valószínűleg amiatt jobban megy, de nekem mindig egyébként most a Pumára ránézek, egyrészt egy jó eső érzés, mert a régi Puma, ugye még a klasszik, ami nem szabadidő autó volt, ez egy tök jó kis autó volt, és azt mindig is szerettem, meg valahogy ilyen vidám érzet, olyan, mintha egy Fiestába így belefújtak volna, és ez egy Fiesta ST felfújva mindenféleképpen. Az eleje egyébként még akár egy kis Macanra is hasonlít, igen, csak igen. abból meg szerintem egy nagyon jó kiállású autó. Furcsa ezt én, aki nem szereti a szabadidő autókat, azok között szerintem, és nem kellemetlenül magas például. És hogy ezért én egyébként titkon vártam, hogy a Fordnak legalább az ST modelljék közül lesz ebből is ST, és tök jó, hogy megcsinálták. Most kíváncsi vagyok, hogy mit fog tudni. Tehát remélem jó is lett, mert a Ford... Igen. De a Ford tud jó sportkocsikat csinál, vagy hot hatcheket, az a jó néhány jó Fordot kipróbáltunk már, úgyhogy nagyon várom, hogy ez egy jó lesz. És igen, ahogy Csabi mondta, a 155 lovas se okozott csalódást. Ahogy mozgott az újton, meg amilyen volt a vezethetőség, ez tök jó volt. Ha ezt még egy kis tempóval is meg tudjuk támogatni, akkor ez egy jó kérdő is lehet. Játsszuk le, hogy ki kezd vele, egy melegítőkör. Na, nagy a verseny. Nagy a harc. Új. Na, gyerünk! Olló akart volna lenni. Olló? Kitört olló. Nem, megyek én szívesen. Melegítsd meg, János, légy szíves, és akkor... Michelin gumik vannak. Az jó. Mégpedig egy a melegítőkör. Pilot Sport 4. Sima 4. Ez nem hangzik rosszul. 4S. Figyelj, minden komponens. Kise jövök vele. Minden komponens adott. És ilyen gyors kék színű. Gyors kék? Gyors kék. Hát nézd, hogy ha a Skodán működik ez a gyors kék szín, akkor ezen is működnie kell, nem? Jó néz ez ki nagyon. Tényleg kíváncsi vagyok. Szóval 48 hét és 51 fél között vannak ST-k. Hát nézd, azért nem a 48 hétre gondolok. Nem, én se. Milyen jól mozog, figyelj, nem dülöngél a gumimelegítésnél se. Jó lesz ez. Pláne azért ne felejtsük el, hogy sajnos az előző forgatások, mármint műsor alatt láttuk, hogy valami a pályával a pálya lehet, nem tökéletes most, igen. És amiatt kicsit aggódom. Továbbra se felejtsük el, hogy egy nap alatt többet forgatunk, tehát hogy nem múlt héten voltunk itt meg 6 hete, hanem igen. De az autó viselkedését látni fogjuk. Abszolút. Úgyhogy egyébként ne sírjon a szánk, mert legalább nem esős a körülmény, tehát... Abszolút, és 29 fok, bocsánat. Mértél? 29. Ez jó. Ami azért érdekes, mert akkor azért picit csökkent, tehát egy fokkal, mert volt már 30 fokos. Volt 30 is, meg volt 26 is, 27. Igen. De
A csúszóságát azt nem tudjuk sajnos mérni. Meg azzal nem tudunk változtatni sem. Na az meg a más, mondjuk a hőmérsékleten se sokat. Azon se sokat, igen. Figyelj, Micsoda? kicsit bele. Pukkogó is van benne. Széria tartozik a pukkogó? Nagyon jó. Yeah, ahhoz képest elmondom neked, hogy 30 darab Forddal mentünk már itt az évek során. Az se kevés. Az nem. Jó! Ahhoz képest, hogy kétkerekes, nem volt ez rossz. Annyira furcsa a háromhengeres hangot hallani sportkocsiból, de ezt a versenyautó közelébe is elképesztően fura. Igen. Felvételeken, amikor látom, hogy kicsit olyan felemás a... Butus, de hát ez lesz a jövő. Érdekes, az egyenesben nem rúgtak alá. Viszont milyen jól jött át a sikán. Szépen át tudta Igen, hozni. és nem nagyon volt mozgolódás benne, tehát nagyon sok tempót tudott átmenteni a sikánon. Emeli a hátsót, nem is kicsit, és nem dülöngél. Oda néz. Ez nagyon jó. Ez nem lesz rossz. Meg fogunk lepődni ezen az időn. Meg fogunk lepődni ezen az időn. És akkor megint be fog bizonyosodni, hogy ha ezzel a kocsival lehet ott menni, hogy akkor nem a pályával van akkor a baj, akkor a gumi. És ahogy Michelin van, akkor mindjárt. Jó, mondjuk ha ez a gumi nem tud, akkor semmi nem fog tudni. Mondjuk igen. Az a rossz hír. De innen kívülről nézve, erre most nincs panaszom. Semmi. Ez egy kicsit lassabb lett ez a sikán, de még mindig jó. Volt egy szélbefújás, biztos az lehet. Az meglökte. Ezt a Forma 1-eseknél is tudjuk. Azért mondom, hogy... Igen. Pont kijön a váltás izé. Na halljuk. Kíváncsi vagyok. 49,669, idő 1 perc 32,740. Na, el kell neked mondanom, hogy a harmadik ST és a második esténél egy 2020-as 2.3-as EcoBoost-nál csak 3 tizeddel lassabb. Egy Focusnál. Ugye mind a kettő Focus, ami előtte van. És a és másik... az 1 literes Pumánál pedig 52, 8, 20, 49, 3 másodperc. Több mint 3 másodperc. Akkor jól láttuk, hogy jól megy. És akkor innentől meg elméletileg mégsem a pályával van a baj. Akkor a gumik voltak gyengék az elmúlt heti autókon. Meglátjuk, mit mond Jani. Igen. De ez nagyon korrekt. Nagyon korrekt az idő is, meg amit láttunk. Nekem az azt is, tetszett nagyon. Az is. Hogy kívülről látszott, hogy rendben van a dolog. Miért már gumihőmérsékletet előtt? Ricsi! Ez leesett. Ja. Az látszik, hogy kicsit kicsi a dőlés, tehát a setupon kéne dolgozni. Igen. És mi a hőfok? Hát ilyen 50 fok környékén Az utcaiból jó? Igen. Az utcaiból jó. János, nagyon jól is nézett ki, és az idő is nagyon jó, 49.669, ami azt jelenti, hogy összesen 2 darab ST van előtte, nyilván 2 Focus, a legújabb 48.760, viszont a 2020-as 2.3-as az 49.300, tehát csak 3 tizeddel lassabb ez annál, de saját magánál az 1 literesnél meg 3 másodperccel gyorsabb. Az benne van meg 2 helyen is furcsa, mert figyelni kell nagyon a fordulatszámot, itt a rajtnál is beledadogott, tehát hogy hamarabb kell váltani, mint ahogy gondolnál, így motorhangról. Aha. És ott is, hogy kifordultam, pont a kanyar kellés közepén kell 3-as dugni. Bocsánat, hogy belepofázok, a Rally 3-nál ugyanez van, hogy ilyen aránytalanul alá kell váltani. Igen. Wow. Tehát, hogy ott is az volt, hogy még be akartam kanyarodni, és majd ahogy egyenesbe áll a korma, és akkor már dadog. Tehát, hogy ott az egyenesben így maradt bőven, mert ott kellett egyet még dadogás után váltanom. Viszont elképesztően jó volt az átmentett sebességed a sikánon, igen. Főleg elsőre, nagyon lendületes volt. Igen. Alapvetően rájöttem így a kb. Pár kanyar után, hogy én perverz vagyok, mert nekem ez tetszik. Tehát, hogy egy baromi nagy doboz, ami magasan is ülsz, tehát hogy nem kellemes, de mégis az egészen nagyon feszes, kicsit hülye a hangja a 3 hengeres motortól, de hogy úgy teszi a dolgát. Ha van is benne sper, az valami nagyon gyenge, egy csomószor elpattog a rázon, és utána hallod, hogy ugye fütyül a kerék. Merev lehet maga az egész autó, mert az ívbelső hátsót is mindig igen, de az például tök jó volt, tehát hogy jól jön utána a feneke. Úgyhogy egy finom tartott gázzal még megy tökre irányba, és megy egy picit a feneke. Úgyhogy jó élmény vele menni. Kívülről is nagyon jól nézett ki, Csabi. Hát feszítsd még rá. Mondom, olyan tapadásilag nem volt gond? Hát szerintem úgy kb. Jó.
Szerintem az egy nagyon jó idő. Jó is ment. Jól is néz ki, majd meglátod. Alig dől, emeli a kerekét. Igen, a 3 henger kívülről is furi, de hát ezt meg kell szokni. De az, hogy egy ilyen, hogy mondjam, asszonynak ilyen játszós autónak, tudod? És ilyet tud. Igen. Tehát, hogy amúgy el tud vele menni mindenhova, meg nem akar le az alja, de ha kell, akkor kis méregzsák. Furcsa. Ebbe az irányba megy a világ, és mégsem annyira rossz. Gyakorlatilag tényleg, amit a Ford ilyen estén éven kiad, az általában ilyen utcára is pontyó, de már lehet vele sportosan menni. Igen. Ugye az RS-ek azért az megint nagyon kemény autó. Igen. De az esték ezek így... Focus ST is egy marha jó kocsi. Az a kemény, hogy a Fiesta ST-nél is fél másodperccel gyorsabb. Pedig hát azért egy nagyobb autó. Ugye, persze neked rajtprogramot is talált. igen, van benne. Csak... És ő is beledatogott, igen. Nagyon felszedi hamarabb, tényleg. Tehát, hogy hülye a hangja, de azért felforog nagyon hamar. Meg megy össze a kis csíkocska, meg igen, minden. shift light, minden van. Igen. Csak az is picit lentebb, mint ahova várnál. És... De hát utcai autó. Mert a anyukák alacsonyan ülnek, igen, utcai autó, tehát ne várjunk csodát. Ahogy viselkedik, meg ahogy megy, szerintem az nagyon kellemes. Meg ilyen játékos. Nézd meg a sikánon, vidám. Olyan szépen hozzáállt, és nincs pattogás utána, nincs 3-4 rugó. Meglepően jól megy. Emeli az belsőt végig. Itt egy picit ilyen félgázzal, és utána, hogy nyitott a kormányt, akkor lepadlódik. És ott úgy átment, hogy az első autó milyen magától értetődő volt. És érdekes, hogy az elmúlt hetekben az első autó, aminél nem megy följebb a pulzusszámon, hogy ott átmentek erőből, mert látszik a futóművén, hogy képes arra, hogy átmenjetek erőről. Nem ilyen, be fognak-e fordulni című kérdés. Most már az egyenesben is jó volt a tempó. Kemény. Figyelj, ez egy nagyon pozitív csalódás. Végig. Nem váltott. Szerintem neki is tetszeni fog. Biztos. Első kör 49,524. Még egy 10. Idő 1 perc 32,780. Az a hátsó egyenes úgy, hogy beleváltozsz a legelején, az... Helyet nem változtatott, de egy 10. És a totális listában kérlek szépen a múlt heti M135i X-Drive előtt van. Igen. Ennyit számít, hogy jobb gumi van rajta. Igen. Meg azért Tesla Model S 85, Audi S1, Cooper-es. Hallod, csak egy picit gyorsabb, mint az M135. Az alaplistában pont a múlt heti autó elé került. Igen. Mert még egy 10 tudtál faragni, az a Fordok között nem változtatott, most 49.500-nál vagyunk, de hát figyelj, azért Tesla Model S 85, Audi S1, Cooper-es, meg a 135 X-Drive. Tehát, hogy ennyit számít, hogy jó gumi van rajta. Hogy ugye, hogy ez meglepően jó? Megmondom őszintén, szerintem a pálya sajnos csúszós, tehát szerintem az nem, de ez a gumi, ez nagyon jó. De például a sikánon még úgy valahogy átjössz, de még jobb szokott lenni szerintem tapadásilag, de utána a sikán utáni balos, a visszafordító, ott csúszik még ezzel is le. Ugye az mindig csúszósabb szokott lenni, de most is. Tehát szerintem a pálya nem jó sajnos, de az autó, tehát messze nem ezt nézett ki belőle. Olyan szintű pozitív csalódás, hogy nem jutunk szóhoz. Nagyon komoly, tényleg nagyon komoly, és tényleg nem szólt bele így, hogy ki van minden kapcsolva, hogy ebben ki lehet, ez így szerintem hibátlan volt. Erős, nagyon erős. Ha valamit kritizálnék, akkor maximum annyit mondanék, hogy 2-ből 3-ba picit nagyot esik a fordulat, és akkor az elején még nincs meg a teljesítmény, tehát ott egy icipici várakozás van, egy lehelettel kisebbet esne a fokozatváltásnál, akkor egyből még flottubul húzna, így egy picit nagy a rés, tehát az egy apróság van, de hát ez nüansz.
ez tényleg csak, hogyha kötekedni akar az ember, mert egyébként meg nagyon, nagyon egybe van, és soha nem gondolnád, hogy ilyen élmény vezetni egy ilyen kinézetű autót. Most nem azért, mert jól néz ki, csak hogy ahogy Jani mondta, hogy... Köridejét se gondolnád, hogy hova. Ja, hogy ilyen fókuszestékkel van majdnem ott, egy 3 hengeres berregővel. Bizony. Csoda. Ti kaptok most egy kis reklámot, mi pedig átállunk, már is itt lesz velünk Puskádi Jani, és folytatjuk az erőttel. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Megsérült a szélvédőd? Az Xon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Támogatunk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Látogatószámlálás, 95% feletti pontosság, nagyvállalati referenciák az Xperion-tól. Nos, hát egy újabb vendég, akit szerintem ezen a csatornán már nem kell bemutatni, Puskádi János személyében, aki újabb Skoda R5-öt hozott nekünk, mert ezek szerint van megint egy újabb, amit még nem láttunk. De azt úgy mondod, mintha ez rossz lenne. Én nagyon hálás ez pozitívum, ez pozitívum, csak szerintem a nézők is megcsodálkoznak, hogy valami titkos befektető János itt nálunk. Még nem, de lehet. Még nem, de bármi lehet. Mosthoz képest pár hete, mikor leadjuk, ahhoz képest meg 1-2 hónappal ezelőtt voltál vele a horvát VB futamon, amihez gratulálunk, hogy sikeresen teljesítettétek. Arról mesélj kicsit, hogy milyen volt, meg hogy egyébként ez a 2021-es autó ez miben tud többet, mint a korábbiak. Hát ugye motorsportról beszélünk, úgyhogy minden évben újítások vannak, ezt úgy hívják, hogy 2021 upgrade, annyivel másabb az elnevezése. Itt most tényleg ugrottak egy nagyobbat, arányaiban. A maguk szintjén így van, tehát itt ezek most már nem csak optikai dolgok, hanem úgymond jokereket használtak el. Amely jokereknél a legfontosabb talán az, hogy a motor kapott egy új szoftvert, egy új leömlőt, egy új hűtőrendszert, és ezáltal a teljesítménye növekedett. Az összes többi az azt gondolom, hogy nem annyira fontos. Most már a hátsó fékeknek is van fékhűtése például, más emiatt a hátsó bölcső is, máshogy van kialakítva. Ezek talán nem annyira fontosak, itt a motor talán az, ami a legfontosabb, és én azt gondolom, hogy ez tényleg érezhető. Pont erre akartam kiukadni, hogy te, aki ültél mindegyik lépcsőfokban, hiszen mindegyikből volt a csapatnál, te érezted a különbséget? Én vélem érezni. Tehát ugye azért nem megyek nap mint nap, ugye sajnos ez a tavalyi év is konkrétan kimaradt, ettől függetlenül, hogy az autókat azért szoktam használni, de én vélem érezni azt, hogy nyomatékosabb az autó, és még gyorsabban megjön a Jedi, ahogy mondani szoktuk. Tehát, hogy ez igen. Csabi, ugye azt már elmondtuk a nézőknek, hogy most május van, de szeptemberben forgattunk utoljára, tehát régen ültél R5-be, főleg ilyen jó R5-be. Mit vársz? Föl tudod-e venni az abszolút első időért, ugye, ami jelenleg a Frici pólója a versenyt, vagy most egyébként a pálya sem feltétlenül alkalmas arra, hogy igazán lépést tartsunk? Hát a pálya okán vannak kételjeim, az az igazság, azt láttuk most már a versenyeken, hogy maga az autó elvileg kéne, hogy tudja, sőt. Tehát ha jól sejtem, akkor azért a Skodák manapság megint kicsit eredményesebbek, mint a Polo, ami egyébként már ugye nincs tovább fejlesztve, ugye? Igen, tehát a Skoda talán az összes gyártók közül én azt érzem, vagy azt lehet látni, hogy talán ők fektetik bele a legtöbb energiát ebbe a kategóriába, tehát ebbe az R5, vagy a Rally 2-nek hívják kategóriába a legtöbb energiát, és tényleg évről évre jönnek ki valami újdonsággal. Ugye a Volkswagen az ugye leállította a fejlesztéseket, a Hyundai-nál idén várunk ugye év vége felé egy új autót, ott ugye inkább arra megy el az energia. A Ford meg inkább ráhagyja az ügyfeleire, hogy fejlesszék, tehát hogy ott meg ugye attól függ, hogy ki milyen lépésekkel tud előre haladni, ott inkább abba az irányba megy el a dolog. Szóval technikailag biztos, hogy kéne tudni, az, hogy tapadásilag most ki tudjuk ezt hozni, vagy magunkból mit tudunk kisajtolni, ez majd ki fog derülni. Nem tudom, azért közelébe kell, hogy legyünk így is, úgy is. János, neked volt lehetőséged menni, igaz, hogy esőben is, igaz, hogy decemberben, de ugye Puskádi Jani korábbi autójával mentél. Ezek kifogások, de legalább te húzogattad egy R5 váltóját egy egész napon keresztül, te mit vársz? Igen, és ráadásul szóltunk is Janinak, hogy mi viszünk jó esőgumit. Aztán olyat vittünk, mondta, hogy inkább akkor azt tartsuk meg. Inkább adna ő, igen. Úgyhogy még azt is használtuk az övét. Hát igen, én Evo-val mentem már, ugye ez a legfrissebb Evo-val nem mentem.
mindig mi leszünk szerintem a szűk keresztmetszet. Ugye pont Janinál már ment egy-két olyan jókezű srác, hogy ott látjuk, hogy ezekben az autókkal hihetetlen tempót lehet menni, de ahhoz ugye kezd az a rutin is, meg az a tudás, meg minden más, meg ugye állítgatni is lehetne itt órákig. Nálunk ez szerintem inkább az élményfaktorról szól, legalábbis én mindig iszonyatosan örülök, ha belőlehetek egy ilyenbe, ha esik akkor is, tehát bármikor máskor ilyen teszt van. És hát amúgy pedig tényleg öröm ezeket nézni, meg hallgatni. Tehát én azért örülök, hogy ilyen autók eljönnek a műsorban, mert szerintem az a nézőknek is azért egy szívdobbanás, akárhányszor, meg akárhogy Skoda R5-nek hívjuk. Én ha kimegyek egy rally OB futamra, vagy egy LB-re, és a jók elmennek akármilyen R5-tel, azért ott az ember szíve megdobban, mert ezek szólnak, mennek, haladnak, és tényleg néha szürreális tempóval kanyarodnak. Játszátok le, hogy ki megy, és akkor utána gondolom rövid oktatás szokás szerint. Megyek én? Menjél te. Na, akkor alapjából véve ugye, amikor bekapcsoltuk a main switchet, akkor igen. egy kicsit mindig följön itt egy bárra, akkor lehet áthúzni az ignition-t, és igen. Akkor úgy indítod el. Jó. Amikor már bemelegítetted, akkor a stage gombot kell nyomni sokáig, igen. És átvált az egész, ott zöld lesz. És utána, amikor végeztél, akkor egyszer megnyomod, és akkor kikapcsol. Jó, ha nehogy Isten lefulladsz, egyből indítani, hogy ne maradjon ki. És Isten igazából ennyi. Újak a gombok, ezek újak, nem? A rajtprogram az meg ugye, amikor elindítottad a stage gombot, amikor ezt megnyomod, akkor elkezd villogni, ugye egyes, megfeszíted és csak elindulsz. Jó. Jó, csak melegítsünk be mindent, jó? Tehát a váltó diffi, a gumit az haltófali, mert a legkeményebb, úgyhogy nyugodtan menj egy 3 kört. Jó? Öv, jó? Jó. Könyök. Mennyi az abszolút idő? A Polo az a 42.8, és utána a tiéd van már mögött a 43.1. Ugye ez volt, a harmadikra az volt az első Evo. Arrébb ment, na. Két kör, ugye? Kettő. Egy bója már útban volt neki, azt ott nagyon nem szereti előtte. Igen? A kis pirosat azt mindig elüti. Tényleg? Most múltkor ugye itt voltunk bejáratni az autót, hogy be kell tenni ezt a 20 km-et, akkor tényleg tök sokat köröztem itt. Végére már teljesen belejöttem, hogy mit csináltok. Jó, hogy egy 20-25 kör alatt bele lehet jönni? Igen, és elmondom neked azt, hogy hát ugye nem mentem be a sikánba, azt, hogy tényleg 5-en le tudod fűzni azt a kitérőt, mondjuk, és oda rámész a féktávra, azt annyira élveztem már a végén, és hogy vittem pár embert, és addigra nekem az a része a flash, hogy tényleg 5-be ott jó gyorsan. Azt így elrántod, és beesel a féktávra. Hogy utána megtaláld a féktávot, igen. Igen, hát azt pont azért nem merjük úgy ott egy utcai autóba véletlenül nem olyan a fék vagy valami, akkor a főúton állunk meg. Azt kell mondanom Jánosról, hogy magától teljesen ismeretlen módon nem tépkedi az autót, hanem nagyon szép, pontosan próbált menni, főleg itt előttünk is. Hát de oda mondjuk becsúszott a sikánba elég komolyan. Nem kakizzelna. Ez legalább jó meleg lesz a gumit. Igen. Öltözhetsz, Csabi. Nagyon szépen megy. Nagyon szépen ment. De a kocsi is, de ő is. Na halljuk. És te írod be? Nem, Adri, de igen. 4358. Mondd az elejét még egyszer, légy szíves. 300-addal gyorsabb egyelőre, mint a sima Evo, és a Frici Pólójánál meg ugye továbbra is ez a nem egész 2,5. Nem, 2,5. 800, 900, 0, 100, igen. Van mit még lejjebb faragni, még egy 2,5-et le kéne szedni belőle. Most neki nem sikerült nekem. De jobb lesz a gumit. Dehogy nem, már 5-ös gumi van rajta, pont, hogy jó lesz. Kötögessétek be magatokat jól.
Pézi! Gyere! Ez már az. Ez már alakul hátul. Ez tökéletes. 78. Rajtnál is hamarabb összezár. Másnak egy kicsit tovább, mert azt mondtam, hogy később jár össze. Számít, hogy egészen? Hát ahogy elengeded a kéziféket, összezár. Tehát, hogy a kézifék leoldja. És lentebb fog, tudod, és akkor először ugye felengedtem, és meglepett, hogy jön, és akkor visszanyomtam inkább, és még egyszer. Könnyebb a kuplung egyébként, mint a réginek, tehát sokkal könnyebb vele elindulni. A kormány is tök jó, hogy kicsit. Mert ez a új kis kormány van benne. Igen, nagyon jó, és tök jó a távolságban. Pontos. Mindenhova tedd oda az elejét, egy picit várj, és utána fokozatosan rágázz. Tehát először ne nagy, hanem csak így szépen rakod rá, és a végén padlul. Akkor fordul szépen. Igen, mert ugye a kis kormány van benne. Melegítsen ő is egyet, Jani, hogy azért szokja meg. Jani, egy kört Melegítsen ő is egy kört. Ja, menjél melegíteni, te is nyugodtan, szokd meg. Ja, sikán féktár csúszik, meg utána balott bejárat. A többi kb. Ugyanaz, amit szokott. Ez a valamit valamiért. János. Nem, most kettős van körülöttem. Szemüveg János. 43-158, ami azt jelenti, hogy a sima Evo-nál, János korábbi autójánál 43-182-nél 300-addal gyorsabb. Tudom, hogy van még benne, ami most érdekes, néztem gumihőmérsékletet, hogy a jobb első 78, míg a bal első csak 65 fokos, ebből is látszik ugye, hogy mennyire jobbos a pálya, vagy mennyire balos a pálya, hogy a jobbot terheled. De szépen mentél, azt néztük, hogy magadhoz képest nem voltál agresszív, nem rángattad. Milyen az élmény? Nagyon jó. Most Kerinelet imába foglaljuk. Úgy vagyok vele, mint Csíkkal, ugye, Zolival, hogy tényleg tehát egy eszméletlen, hogy ezt nekünk hagyja, meg így megengedi. És tényleg azt kell mondanom, Jani, hogy ez a kocsi szerintem, tehát, hogy nemrég mentem az Evoddal. Tehát ez mindenben icipici talán finomabb. Ezt mondom, de Skoda ebben profi, hogy ilyen nüanszokat, de amikor elmondod külön-külön, jó, az lényegtelen, de összerakod ezt a dolgot, akkor És mégis van benne valami. Így van. És ez az őszintjükön, amikor egyébként minden maximalizálva van, ezek az 1-2%. Amikor 3 nap után egy tizedre vannak egymástól, Igen. ezeken múlik. Igen. Brutális. És ha nem lenne ilyen a pálya, most simán pályacsúcsot Igen? volna. Tehát érzed... Sikán féktel, meg az a balos kanya nagyon csúszik. Tehát oda olyan kis hajszál jó kellett bemenni, hogy ne csúszom el. Aha. Hát igen, ez a szezon eleje mindig sajnos. Na halljuk. Ez még nem az a program? Sokáig kell nyomni. Igen, most van azon. Ezt Igen, nincs fent rajta program. De fönn Egyébként van, fönn van, csak nem volt rajta programja, igen, igen, nem ropogott bele. Azért ez csoda. Ez csoda. És azért ilyenkor nem csak én ügyelek benneteket, meg téged János, hanem a nézők közül szerintem egy 50-100 ember, hogy neked részben ez a munkád, van másik is, de részben ez a munkád, hogy ezeket üzemeltesd, meg néha járjál velük, szóval, hogy... Két élő dolog, amikor ott ülsz a versenyeken. És izgulsz, hogy összetörik-e meg, hogy jól menjenek, ne essenek. Persze az is benne van, de az, hogy nem mehetsz. Tehát Ja, hát nyilván, igen. És ezért volt nekem ez... Hát nem durva a kocsi. Te hányas mentél? 5-ösben, nem? 5-ös. Szinte fel. De te levetted? Nem, én föl vagytam. Hát ez már most nem durva. Nem durog annyira, igen. Egyébként valamennyit igen, csak nem annyira. Szóval, hogy izgulsz amikor hogy mehetnél, meg hát nyilván egyébként egy bérbeadónak azért az is, hogy az autója sikeresen, meg jól menjen. Ahogy nem. Azért ez csoda ez az autó. Túl az. Csak szerintem nem fullos ARS-en ment. Első kör 42,896-os, idő 1 perc. Mi az, hogy nem jó? 300 marad. Mi az, hogy nem jó? Egy század marad. 100. Egészen pontosan 13 ezer. 13 ezer. Azért. Ahhoz képest, A hogy nem volt rajtprogram benne a rajtprogram, meg szerintem nem a fullos programon ment vele.
Azt, hogy azért tényleg, hogy mennyire a minimálisokon mennek már, nem? Ja. 13 000. Akkor én ugye elcsúszkáltam az És első a teljes kör, vagy az... A dupla kör, mindjárt megnézzük a két körön mi a helyzet. Ott 21.554 és 21.703, tehát ott másfél tized. Azért, mert ő nem megy át padlónak. Mert ő nem lövi át a padlón, mert félti az autókat. Első körben nem vagyok hajlandó megmondani az eredményt, mert nagyon kíváncsi vagyunk arra, hogy mi történt. Nem volt rajtprogram, úgy éreztük, hogy nem a Max ALS-en mész, de a köröt cserében marha jó volt. Mik történtek? Nem volt túl éles a kör, hogy mondjam, szóval, hogy én nem voltam elég jó szerintem. Legalábbis én azt gondolom, lehetne jobban, mert kicsit óvatos volt néhány helyen. Az elindulás pedig nem volt olyan rossz. Nem a nagy programmal. Nem rajtprogrammal. Aha. Nem érdekelt. Értelek. Mi kérjük elnézést. Egyébként az autót vezetni az betegen jó, tehát úristen, de jó menni vele. Tehát pont azt csinálja, amit akarsz. Csak igen, ahogy Alonso mondta, egy kicsit még a rozsdát le kell vakarni, tehát te is kihagytál egy évet, úgy tűnik mi is. Néhány kör, és akkor rendben lesz ez. Szerintem nem volt rossz, de azért még mindig lehetne jobb, én azt gondolom. Ahhoz képest, hogy kemény gumi volt az autón, ami sose gondoltam volna, hogy jó lehet ide erre rövid pályára, és mégiscsak jó. 42.896, ami azt jelenti, hogy 13 000-del vagy a póló mögött. És ugye a Janinál sikerült így 2 tizeddel jobbat menned, tehát mind a két eredmény nagyon-nagyon jó. Nézve azt, hogy milyen a pálya, nézve azt, hogy nem rajtprogrammal mentél, nézve azt, hogy rozsdásak vagytok, tehát hogy nagyon Szerintem komoly. A pólóval arányaiban jobban mentünk, mint most ezzel. Igen. Aha. Tehát ebbe még azt gondolom van. És azért így is 42.8-as idő. Figyelj, betegen jó az Igen. autó. És tényleg annyira gyönyörűen jön ki, és ami Jani mondta, hogy úgy álljak vissza a gázra, hogy először egy picit, és akkor tényleg elkezd egy picit megmozdulni, és utána nagyon jól tud adagolni a csúszását. Ez nem minden kanyarban sikerült, mert valahol túl agresszívan álltam vissza a gázra, és akkor már egyből belecsúszott. De ahol sikerül, ott viszont nagyon szépen tudsz kijönni a kanyarból. Hát mi az instruktora? Igen. Elmondtam a tutit. De nem, figyelj! Ezeket sikerül átültetni, akkor jó, és ezért mondtam, hogy nem volt teljesen jó a kör, mert nem sikerült mindenhol, és tudom, hogy ha ezt tökéletesen megcsinálod, akkor ebben még van. Mondom, hogy szerintem, tehát csak hogy egy kicsit ellopjam a szót, tehát én is azt éreztem most a köridőtől függ, hogy elmebetnek jó ez a kocsi, tehát hogy tudtam, hogy szóltam neki, hogy hol csúszik, ott is, hogy túlcsúsztam, meg minden, de végig azt éreztem, úristen, innen is kijövök bárhogy. Tehát, hogy egyrészt az üléspozíció szerintem icipicit hátrébb van, vagy nem tudom. Most ugye, ha megnéztétek, akkor ugye ez az új típusú kormány van benne, ami ugye igen. Kisebb, egyenes, viszont egy sokkal nagyobb Igen, toldóval. és az is tehát pont jó hely, és gyakorlatilag kicsi kormány. én is ugye majdnem, hogy a B-oszlopnál ülök. Igen. Hát szinte alig tudsz beülni annyira hátra. Igen. Tehát ez is, amit a pólóban nagyon dicsértünk a Friccinél, ebben is most már ez van, hogy lennülsz, hátulülsz, itt van az öletben a kicsi kormány, fölösleges ezekben ez a nagy kormány, ezzel a kicsivel így elvezetkedhet az egész autót, a gázzal kell igazából mellé játszani. És az üléspozíció nagyon sokat számít az érzés miatt, hogy érezd, hogy mozog az autó, és ugye emlékszel a Fiestába, ez volt, ami úgy valahogy olyan furcsa volt, hogy igen. Magasan ülsz és elől és az autó tök jól mozgott, csak nem érezted annyira direkten, itt minden rezdülést egyből érzel. Szenzációs. Meg az, hogy ennyi alatt ki lehet, ennyi alatt ki lehet az alapokat ismerni, szerintem ez is egy tök jó tulaj, főleg rallyban, ahol nincs nagyon időt, hogy gyorsasági közben jöjjél rá, hogy most mi van, hanem hogy tényleg magától érti. Nem rossz a kocsi. Igen. Köszönjük. Jani, nagyon szépen köszönjük. Annyi, hogy az elején azt írtad alá, hogy a adásvétel. Gratulálunk az új autóthoz! Köszönjük, hogy elhoztad, Jani, és nagyon sok sikert az egész csapatnak a szezonra. Nektek pedig köszönjük, hogy itt voltatok. Kövessétek az Eurosport Racing Teamet is, mert nagyon sok érdekes versenyről és érdekes pilótáról számolnak be, sok világbajnok, Európa-bajnok, igen, reméljük lesznek versenyek. Meg kövessetek minket is Instán, Facebookon, YouTube-on, jövő héten találkozunk, sziasztok! És várjuk vissza szeretettel. Persze, nem tudjuk, egy másik matricával mondjuk. Sziasztok! A fiúk számára is meglepően jól teljesítő Ford Puma ST telemetriáján azt láthatjuk, hogy a gyorsulása 60-ra 3,769 másodperc Csabi alatt.
A maximális sebességünk 125,62 km/h, szintén Csabitól a hosszú egyenes közepén, ahol egyébként elég korán fékez, tehát ez az eredmény lehetne egy picit jobb is. A maximális gyorsulási értékünk 0,76 g, míg a maximális lassulás 0,78 g. A maximális oldalgyorsulás, és talán ebben van elrejtve az igazi kisördög, 1,53 g a második kör egyenes utáni sikánjában, szintén Csabitól. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.